Régóta tudjuk, hogy a óriások vállán jutunk el a csillagokig, és annak a közösségnek, amelyik ismeri és tiszteli a múltját, olyan a sorsa, mint egy nagy terebélyes fának, aminek masszív, erős gyökérzete is van. Ez azokra a közösségekre is igaz, amikben mi élünk, dolgozunk, tanítunk, mindennapi tevékenységünket ellátjuk. Ugye amikor egy hosszabb vándorlás után 1923. októberében Pécsre érkezett az Erzsébet Tudományegyetem, akkor a város életében is egy új fejezet kezdődött. Biztos vagyok benne, hogy az akkoriak is tudták ezt, de azt hiszem, hogy elmondhatjuk azt, hogy mind a mai napig érezzük, látjuk. És ennek az egyetemnek a sorsa és fejlődése ennek megfelelően meghatározta azt is, ami a környezetünkben történik. Ugye az orvoskar erre a kampuszra egy hadapród iskola helyére költözött 1956-ban, akkor még a nagyobb épületeink jelentős része nem állt. 66-ban épült meg utána az északi felén a kampusznak az a klinikai tömb, ami egy felújítás után mind a mai napig az zászlós hajója a betegellátásnak, és 70-ben készült el egy neobarokk épület felújításával az a modern épület, ami most mögöttünk áll, és amit ma is használunk. Ezt követően voltak mérföldkövek a fejlődésünkben, a 73-74-es tanévben kezdődött meg a fogorvosképzés. 84 volt az az év, ahol Magyarországon először elindult az angol nyelvű képzésünk is, utána 2004-ben a német nyelv, és később még egy biotechnológus képzés is ehhez jött. Ez egy olyan múlt, ami tartást ad nekünk, megnyugvást ad, vissza tudunk tekinteni, van mire büszkének lenni. Ha elbizonytalanodunk, akkor találunk fogódzót, mert csak vissza kell nézni a nagyelődök tevékenységére, és ki tudjuk találni, hogy mi az a lépés, ami nekünk szükséges. Másfelől ez egy felelősséget is ró ránk, hiszen egy patinás hagyományt kell továbbvinnünk. És ezért dolgozunk minden nap a kollégáimmal, a hallgatókkal és a dolgozókkal közösen. Az épület túloldalán tudjuk, hogy már elkészült az a gyönyörű oktatási palota is, ami több mint 11 000 négyzetméteren fogja szolgálni a kutatás és oktatás igényeit, 4 intézetünknek otthont adva, illetve hamarosan elkészül az a fogorvostudományi tömb is, amelyik hosszú hányattatás után a fogorvos képzésünknek ad majd egy új, modern és minden tekintetben a céljaiknak megfelelően tervezett otthont is, korszerű műszerekkel, korszerű környezettel. Ugyanakkor az infrastrukturális fejlesztések csak egyik részét adják azoknak a stratégiai irányoknak, amit mi fontosnak tartunk. Talán úgy lehet ezt elképzelni, mint egy családi házat, ami egy családnak ad otthont. A családi ház legyen kényelmes, komfortos, funkcionális, de ettől még a családban a dinamika, a kommunikáció, az egymásra utaltság, az egymás szeretete külön megoldásokat igényel. Tehát az új Potapillars stratégiai tervünkben, amellett, hogy az épületek felújítására figyelünk, rendkívüli hangsúlyt szántunk annak is, hogy építsük a közösségünket. Azt a közösséget, ami a dolgozókat és a hallgatókat is magába foglalja. Ennek érdekében először a tanulási kultúra koncepciónk készült el, amely azt mondja el, hogy a 21. században is nagyon kell arra figyelni, hogy a hallgatókat úgy képezzük, ahogy ők tanulni szeretnek. Ehhez vannak korszerű módszerek, ehhez vannak korszerű pedagógiai eljárások, és megvan az a tudásbázis és tudáskoncentráció, ami szükséges. A Potapillars stratégiai tervnek meghatározó eleme formálódott meg a közelmúltban, ez a well-being koncepció, aminek nagyon röviden az a célja, hogy mindenki, aki erre a karra jön, második otthonának tekintse, egyre szépülő és egyre kellemesebb második otthonának tekintse a kampuszt és a környezetet, öröm és büszkeség legyen bejönni a karunkra. És úgy gondolom, hogyha a közösség összetartását tudjuk folyamatosan menedzselni, és ezeket a célokat tesszük közérthetővé és általánosan is elfogadottá, akkor a gyönyörű múltra építve olyan szép napok és évek következnek ránk, amiket ez a kar múltja és jelene miatt is megérdemel.